csak a magyar polisztályt. Tudjuk, hogy ki vagy? Miért, hogy rejted arcodat? Miért nem tudjuk, hogy ki vagy, te rejtélyes alak? Nevemet én nem is tudom, csak itten táncolok. Valaki mondja meg, jó urak, hogy én ki is vagyok. Magamról annyit mondhatok, azon kívül, hogy táncolok, túrok, földet túrok. A földet túrja, s táncol ez, már rémlik az, hogy ez ki lesz, e rejtélyes alak. Egy pillanat s eszembe jut, megvan a név, megvan fiúk, ez a magyar paraszt. Lehet, az is, nem is tudom, csak itten meg vagyok. Köszönöm szépen, jó urak, hogy névhez is jutok. Nevem is van, és táncolok, azon kívül földet túlok. Na jó, paraszt vagyok. Na lám, bevalljas, táncol is, szint valló bűnös kis hamis paraszt, magyar paraszt. Hittétek volna, kedvesim, hogy el nem észti őt a kén e bűnös bambafaszt. Kegyelem nékem, jó urak, nem is tudom, mi lesz. A földet túrom, gányolom, kivégez plusz a stressz. Plusz 10 évenként rám mutat egy újabb kéz és szól a hang, bűnös vagy mert paraszt. Már azt hittük, nem létezik. De lám, táncol és túr ez itt, e gaz magyar paraszt. Földbűves ő és táncoló, még létező, mint látható, és gaz, mint látjuk azt. Etetem őket, plusz a tánc, plusz én vagyok magyar. Plusz még utálnak némileg, csak tudnám, miért a baj. De végre megvan a nevem, eddig nem mondta senki sem, nevem magyar paraszt. Nem kell a faszkívül. Nem kell a vitár, kiderül. Nem kell a faszkívül. Semmi szükség a vitár. Nem, mert azt teszi a helyére a dolgokat. Nem kell topfítani a faszkívül. Bereményi! Szerencsétlen! Nem kell kivenni a fasz. Nagyon jó helyen van.